Sziasztok, én Túri Krisztián vagyok, és szeretném ebben a videóban bemutatni nektek ezt a Hendrix gitárt elejétől a végéig, úgyhogy ha érdekel titeket ez a csodaszép hangszer, akkor tartsatok velem! Mindig is vágytam egy olyan hangszerre, ami nagyon sokoldalú, rengeteg szituációt meg lehet vele oldani. Most úgy érzem, hogy megtaláltam ezt a hangszert. Ez egy cseh márka, ami viszonylag fiatal a piacon, viszont aki ennek az alapítója, neki a családja már több évtizedre visszamenő kereskedelmi tapasztalattal rendelkezik, úgyhogy nem ma kezdték, de maga ez a brand pár éves. És hát első blikre nyilván a kinézete az, ami megfogott, gyönyörűen kidolgozott hangszerről van szó, egy vintage Strato jellegű gitár, ám a külső az egy kicsit megtévesztő, mert hogy rengeteg modern feature-rel rendelkezik. Már is végigmegyek rajta, hogy pontosan mik jellemzik. A nyaka az egy roasted maple égetett juharnyak, nagyon-nagyon kényelmes, kicsit vastagabb, mint a standard Stratokon lévő nyak. Hasonlít egy picit a Player telémhez, ami szintén egy kicsit tucibb, amit egyébként én nagyon-nagyon szeretek. Sokkal közelebb áll hozzám az a fajta nyak, amit jól tenyérbe lehet fogni, meg lehet benne kapaszkodni. Úgyhogy ez abszolút hozzám közel áll. 12-es rádiuszú, ami szintén nagyon-nagyon szuper. Félúton a nagyon-nagyon gyors gitárok és a vintage gitárok között. Rozsdamentes acélbundok, Jumbo bundok találhatók benne, ami szintén egy eléggé prémium érzetet ad a hangszernek. Évek óta ezt használom, a Telecasterben is kicseréltem a bundokat Jazzcar Jumbo acélbundokra. Fontos az, hogy magasak legyenek és könnyebben tudjak nyújtani adott esetben. Amikor nagyon pici a bund, nem szeretem, hogy a fogólapot radírozza már a kezem, úgyhogy ez szintén egy pluszpont. Fluoreszkáló oldalsó jelölők vannak berakva, ami megint csak egy elég prémium cucc. Hendrixnek a saját satos kulcsai vannak benne. A test az mahagóniból készült, ami nem jellemző a Stratoknál, viszont ismét csak ez egy hozzám közel álló fa, egy kicsit több középpel, kevesebb magassal, nagyon-nagyon jó karakter, és abszolút megvan benne a stratós hang is. A bundoknál egyébként azt elfelejtettem megemlíteni, hogy a kidolgozás az elképesztő, hogy mennyire finom, és nincs abszolút az a vágó érzet, amikor itt az élénél visszük a kezünket, úgyhogy tényleg nagyon-nagyon jól kidolgozott hangszerről van szó. Ami számomra szintén nagyon nagy pluszpont, az a hátoldalán lévő kivágások, illetve itt a testnek ezen részén. Nagyon-nagyon hasznos. Tényleg ezek olyan nüansznak tűnő dolgok, de mégis nagyon-nagyon kényelmessé teszi a fönti fekvésben való játékot. Szinte egyáltalán nem zavar, hogy ott van a nyakillesztés. Úgyhogy kettő dolog, amit kicseréltem benne. Az egyik a tremoló, a másik pedig a teljes pick-up rendszer.
illetve az elektronika. Kezdeném kicsit a tremolóval, mert hogy arról talán annyit nem tudok mondani. Ez egy Vegatrem VT1 Ultra tremoló, ami az utóbbi években nagyon nagy hírnévre tett szert, mert alacsony profilú, nagyon kisméretű tremolóval tulajdonképpen megoldották azt, amit annó a Floyd Rose-zal. Floating bridge, fölfele-lefele is mozgatható, és elképesztően jól tartja a hangolást. Elképesztő cucc. Nagyon szuperül be lehet állítani a kart egyébként, hogyha meghúzzuk, akkor nagyon stabilan ott marad abban a pozícióban, amiben szeretnénk. Nagyon-nagyon szuper. Ajánlom figyelmetekbe. A pickup rendszer egy nagyon érdekes hardware, ez egy magyar fejlesztés, amit a Bognár család fejlesztett ki, név szerint Bognár Dávid, Bognár András és Bognár Sándor, akiknek ezúton is nagyon köszönöm, hogy segítettek beépíteni ebbe a hangszerbe, és egy ilyen végeredménnyel nagyon magas szintre emeli a hangszert. Picit beszéljünk akkor erről részletesebben. Ez egy teljesen analóg rendszer, egyébként látszólag nagyon nem különbözik egyéb pickupoktól, mini humbuckernek látszó tekercsek vannak benne, viszont telefonról, tabletről vezérelve teljesen testre lehet szabni. Azt már az elején szeretném elmondani, hogy abszolút zajmentes a rendszer, és úgy tudunk kialakítani különböző pickup karaktereket és hangzásokat, hogy tulajdonképpen nulla zajjal, ami már önmagában egy nagyon nagy előny. Ugye aki stratós vagy single coilos, az tudja, hogy nagyon sok olyan szituáció van, amikor borzasztó sok zaj vesz fel a pickup, és hát egy kicsit demoralizáló tud lenni. Na, ez a rendszer ez teljesen silent, úgyhogy ez egy nagyon nagy plusz. De hogy igazából pontosan mit tud, mert hogy ennyiben ugye nem merül ki, az, hogy a pickupokat teljesen testre lehet szabni, egyedi EQ beállításokkal, illetve hangerő arányokkal. Itt tulajdonképpen más gitároknak a hangkarakterét megkapjuk, anélkül, hogy a gitárunkba pickupot kéne cserélni. Illetve különböző torzításokat tudunk adni. Igen, ez elég durva, majd mindjárt bemutatom, hogy milyen hangok vannak benne. A középső potméter az egy bankváltó poti, amivel 10 bankot lehet léptetni, és minden bankban van 5 prezetünk, amit ezzel az 5 állású kapcsolóval tudunk váltani. Bankokba különböző típusú gitároknak a pickup hangzását raktam be. Abból is az első az egy 65-ös Stratónak a lemásolt változata, és akkor tradicionálisan ugyanúgy beállítottam, tehát ugye nyilván a neck pozícióban a neck pickup, a 4-esben a 2 single coil együtt, a középsőben a középső, a 2-esben a bridge és a középső pickup, és egy bridge humbuckert raktam be a végére, mert mindig azt preferálom. Szóló kiemelésnél nagyon hasznos, illetve egy kicsit modernebb, több gain szintű pickupok, és ezért könnyebb a játék. Mutatok egy pár hangot. A 4-es állásban
középső, kettes állás, és bridge humbucker. A második bankba egy Telecasternek a hangjait raktam bele, viszont annyi változtatással, vagy annyi különlegességgel, hogy az ötállást kihasználjam, a neck pickup után egy humbucker neck pickup jön, tehát single coil humbucker, középen a két szélső, egy bridge viszont ott single coil a kettes állás, és a bridge-be pedig egy szintén humbuckeres megoldást raktam, mert hogy itt is ezt preferálom. Mutatok egy pár szandot ezzel. Picit teltebb, picit vastagabb hangkarakter, de terveztem egyébként az én telémnek a neck pickupját majd kikevergetni, mert egyébként az is nagyon tetszik. Sajnos egyelőre még időm nem volt, ezért a gyári prezeteket használom csak egy-két apró módosításokkal. Igen, menjünk tovább, akkor ez egy humbucker verziója ennek a Telecaster necknek. Középen a jól megszokott Telecaster. Itt egy single coil van. És egy bridge humbucker. Következő bankba Les Paul hangokat raktam, szintén annyi különbséggel, hogy a neck, a középső és a bridge állásban a hagyományos háromállású Les Pauloknak a változatát raktam bele, viszont a köztes állásokban oda single coil megfelelőt, nem tudom, bármikor van erre szükség, de
miért ne, ha meg lehet oldani. Úgyhogy itt már sokkal jobban lehet érezni a teltebb karaktert, illetve a más karaktert az előző Fender típusú gitárokhoz képest. Single coil verzió. Középső. Single coil bridge. És egy humbucker bridge. Megmutatom a Stratohoz képest. Les Paul. Érezhető a különbség. Nagyon-nagyon jól használható, élőben is most már ezeket kipróbálgattam, kitapasztalgattam, és nagyon-nagyon szuperül működik. Elképesztő jól és autentikusan lehet dalokhoz hozzáilleszteni ezeket a hangzásokat, anélkül, hogy gitárt kéne cserélnem, és akár kényelembe, akár bármiben, súlyban kompromisszumot kéne kötnöm, úgyhogy nagyon boldog vagyok. A következő bankokban a Les Paulnak, illetve a Gibsonnak különböző típusai válogattam bele. A következő az egy P90-es, ugyanúgy a 3 állás. Itt nem raktam semmit a kettő közé, hiszen ugye ez egy single coil típusú pickup, és nem akartam egyébként sem összezavarni magamat azzal, hogy bármi mást odarakok, ami nem odaillik, úgyhogy itt csak 3 állását használom ennek az 5 kapcsolásnak. Pár hangot mutatok ezzel is. Középső. Bocsánat, ide csak 2 van rakva, a bridge és a neck, valamire a középsőt lehet, hogy nem találtam, vagy nem raktam bele. Minden esetre most akkor a bridge-et mutatom, P90-es Les Paul. Oké, következő egy Gibson SG. Itt
itt is két állást mentettem csak el, a bridge-et és a necket. Középsőt amúgy sem nagyon szoktam használni egyébként egyik típusból sem, úgyhogy talán elpocsékolt prezett helyeknek tűnik, de nálam, vagy nekem ez itt sokkal jobban követhető. Egyébként sem használom ki egyelőre még mind a 10 bankot, úgyhogy így osztottam föl őket. Az F bankba a jazz gitárokat raktam, a neck és a bridge-ben egy semi-hollow neck és bridge állása van, és a kettő között pedig nagytestű Gibson gitárnak a hangja, ami egyik személyes kedvencem. Elképesztő, hogy mennyire jól hozza ezt a karaktert, mutatom. Hát órákig el tudnék ezzel a hangszínnel játszani, nagyon inspiráló, nagyon szeretem. Ami még talán kimaradt, mert hogy teljesen analóg overdrive is van benne, amit szintén nagyon részletesen testre lehet szabni, és abszolút minőségi overdrive-okat ki lehet belőle tekerni. Mutatok szintén egy pár gyári beállítást. Ez most egy teljesen clean csatorna lesz. Mutatom, hogy amúgy hogy néz ki. Ez az alapbeállításunk, ami az erősítőt illeti. Ez pedig már ami a pickup-ból kijön. Megyünk tovább. Ez egy sokkal highgain-esebb beállítás.
ez egy picit fázosabb jellegű. Ez is szintén egy nagyon-nagyon jó hang. Hát nagyjából ennyit szerettem volna erről a hangszerről elmondani. Remélem, hogy inspirálok ezzel valakit, hogy hasonló fába vágja a fejszéjét. Köszönöm, hogy velem tartottatok, és tervezek egy következő epizódot, amiben a hangzásom további részét részletezném. Hogyha érdekel, akkor majd kövessetek és találkozunk legközelebb. Köszönöm szépen a figyelmet. Ciao, sziasztok!